Felmutatom azt a szerződést, amit a megyei önkormányzat kötött a Hospinvest ZRT-vel, és épp a múlt héten elemeztük együtt az RDDS országos vezetőségi ülésén. És azt kell, hogy mondjam, hogy én csak köszönettel és gratulációval tartozom a Markhot Ferenc Kórház munkavállalói kollektívájának és az összes érdekképviseleti szervnek az összefogásáért, mert ha jól emlékszünk, akkor tavaly nyáron kezdtük az intenzív ellenállást, és ez az intenzív szervezkedés és ellenállás arra kényszerítette ezt a nagyszerű vállalkozó céget, hogy rávegye a megyei önkormányzatot arra, hogy különböző időpontokat csempészenek be ködös megfogalmazással ebbe a szerződésbe. De egyet nem tudnak elvenni, és ez pedig a törvényben biztosított munkavállalói jog. Azt hiszem, hogy nem sokára bejelenthetjük, hogy mi győztünk, és nem a Hospinvest. Tehát ez egy nagyon lényeges kérdés, hogy innentől kezdve nincs mozgásterük, tehát a történelmi lépés, amit a Financial Times interjújakor mondtam, hogy lesz magyar példa a globalizált egészségügyben, akkor el kell, hogy mondjam, hogy az EGRI várvédők, utána az EGRI kórházvédők fognak ebben történelmi példát mutatni. Én az Európai Unió versenybiztosához fordultam a Hospinvest ZRT ügyében. Ugyanis a akkori törvénymódosítással, amellyel a közbeszerzési törvény kijátszását egy másik törvényben lehetővé tették, vagyis hogy nem nemzetközi közbeszerzést írtak ki, hanem csak pályázatot, ezáltal megsértették az Európai Unió versenyszabályát. Tehát úgy nyitotta ki a Gyurcsány kormány az egészségügy piacát a nemzetközi pénztőke előtt, hogy ugyanakkor korlátozta az Európai Unió jogszabályát. Bár nemzeti hatáskörben van az egészségügyi közszolgáltatás, mégis a Gyurcsány kormány úgy módosította a jogszabályokat, hogy kiteszi a magyar egészségügyi közszolgáltatásokat a versenynek. Igen ám, de nem akarta, hogy nemzetközi cégek jöjjenek ide, ezért nem a közbeszerzési törvény, hanem egy másik, az egészségügyi törvény, tehát az egészségügyi ágazatra vonatkozó törvényben tette lehetővé a kivételt. És azért, mert a Hospinvest ZRT már monopól helyzetben van Heves megyében, és gyakorlatilag az észak-magyarországi régiónak is egyre több kórházát mondhatja magáénak, sőt, a regionális fejlesztési tanács módosította a pályázati kiírást, és lehetővé teszi, hogy a Hospinvest ZRT bepályázzon. És ezt a döntést azok hozták, akik ezeknek az önkormányzatoknak a vezetői, és ennek az Észak-Magyarországi Regionális Fejlesztési Tanácsnak a tagjai. Vagyis az történt, hogy első lépésben az önkormányzataik átengedték a Hospinvest ZRT-nek a kórházakat, más volt a fejlesztési tanácsnak a pályázati kiírása, most már, hogy a kórházakat átadták a Hospinvest ZRT-nek, megváltoztatták a saját fejlesztési pályázati lehetőségeket. És ezért fordultam az Európai Unió versenybiztosához, akitől már kaptam válaszlevelet, hogy milyen nyomtatványt kell kitölteni, és ezt nagyon fontosnak tartom. A másik, hogy a közbeszerzési döntőbizottságnál kezdeményeztem az európai jog értelmezését, és nagyon kíváncsi vagyok, még nem kaptam rá választ. Pontosan annak tárgyában, amit most elmondtam, hogy egy közbeszerzési törvényt nem lehet egy másik ágazatra vonatkozó törvényben módosítani, és ezzel kikerülni az európai jog közvetlen alkalmazását. Ez most lehet, hogy nagyon száraz magyarázatnak tűnik, de ezek nagyon lényeges körülmények. A harmadik, amiről szeretnék tájékoztatást adni, hogy az RDDS képviseletében ezt az aláírt szerződést, mint erkölcstelen szerződést meg fogom támadni, mert nagyon sok olyan szerződéses tartalom van, amely sérti a betegek és a munkavállalók és a tulajdonosi közösség érdekét. Nem Egerben történt csak és nem csak a Hospinvestnél, hogy az önkormányzattól átvett feladatot elnyert magáncég, újabb magáncég létrehozásával akarja a munkavállalókkal a szerződést megkötni.
Itt most nem mondhatom el, hogy Magyarországon melyik városban történt szóról szóra ugyanez, ugyanilyen magas tőkével hoztak létre egy kisebb céget, és ezt azért kell elmondanom, mert ez tipikus esete a fedezet elvonásnak. Tehát többek között ezért fogom megtámadni az alapszerződést, mert egy 500 000 forintos cég a hitelben ledolgozott munkabérnek, ilyen nagyságrendű munkavállalók esetében nem nyújt fedezetet. Tehát ez önmagában egy szerződésbontási ok, hogy azt a közpénzt, amit az önkormányzat által fenntartott költségvetési intézmény kapott mindez ideig a megkötött hatályos szerződésével, azt egy új szerződésben a Hospinvest Zrt. Venné át a munkavállalókkal együtt, a lejelentett és ledolgozott teljesítmények alapján közpénzt kapna a Hospinvest Zrt. És ezt a pénzt mérlegelve átadnák a saját maguk 100%-os tulajdonában levő Agria Kft-nek, hogy azt finanszírozza a munkavállalók szerződését. Ezt azért kell megtámadni, mert nem az Agria Kft. Nyerte el a amúgy törvénytelen pályázatot, amit elmondtam, hogy nem az Európai Uniós jog szerinti közbeszerzési eljárásban bonyolítottak le. Azért mondom azt a bűvös szót, hogy fedezet elvonás, mert ez mutatja a Hospinvest Zrt. Rossz hiszeműségét. Ugyanis tehát több mint 1000 munkavállalónak, akkor elmondom még, hogy mire lenne igénye és jogos követelése. 2004. május 1-e óta mindannyian az Európai Munkaidő Direktíva hatálya alá tartoznak, akik túlmunkát végeztek. Több mint 30 milliárd forintos követelése van 2004 óta az egészségügyi ágazati munkavállalóknak, a ki nem fizetett túlmunkákért. És azért hozom ezt ide, mert tudják, hogy van petíciónk az Európai Uniónál, emiatt, hogy ebben tartsanak vizsgálatot Magyarországon. Ha egy 500 000 forintos Kft. Az, amelyikkel szerződik a munkavállaló, akkor garantált, hogy nincsen pénzügyi fedezet a 3 éves elévülési időn belüli és teljesítendő túlmunka ellenértékének.